B. András Márta vagyok, és cukorborsó egy közös álma nekem és Latorcai Lillának. Lilla sajnos mai napon nincs itt. Egy meglévő cukrászda, egy kávézó, egy pici kis lakberendezési üzlet volt az én részem. A Lilláé pedig az, hogy ő hosszú évek óta borászként, cukrászként és szintén az álmai megvalósításában teljesedik ki. Az első láb az a cukrászat. Ebből adódóan a desszertasztalok készítésével foglalkozunk. Hát próbálunk sütikbe is ilyen rusztikusabb, jó ízű, tehát ami most azért kicsit divatosabb, mint ez a teljesen klasszikus sütemények. Belga csokoládékból készülnek, mascarpone az egyik kedvencünk, amivel a sütiknek a krémei általában készülnek. A másik vonal Lillának ugye a borászati vonal, készültek már saját borai, saját pezsgője, úgyhogy ez itt a háznak a palettáján szerepel. Próbálunk pezsgő makaronnal kóstoltatni, bort bombonnal. A makaronjainknak most már azt mondhatjuk, hogy az elmúlt 4 évben tényleg tudjuk tartani azt a jó minőségét, hogy igazán egy nagy kedvence a környezetünknek. A kávékarnyomon az egyik kedvencünk, a sóskaramellás narancsal, ami most így a téli ízekben abszolút előjön. Bárhol és bármikor megállja a helyét, az pedig a levendula csokoládé. Én egy picit óckodtam attól, hogy Mária Gyüdre jöjjek. Nem a világ végén vagyunk, hanem egy siklós villány. Mária Gyüd maga egy kegyhely. Kerestük sokáig a helyet, hogy hol legyen az, és amikor ide beléptünk, akkor éreztük azt, hogy ez lesz nekünk itt az úgymond közös otthonunk, mert ez nem is kimondottan egy vendéglátóhely, inkább egy olyan közösségi tér és egy olyan közösségi hely, ami szinte már mint egy otthon funkcionál, és ez alatt nem azt értem, hogy itt élünk, vagy itt lakunk, de a mindennapi örömeinket ide próbáljuk behozni. Térben a tárgyak, azoknak mindegyiknek saját kötődése van hozzánk. Egy saját pincéből kikerült tálalószekrény. A fotel, ez egy használt cikkkereskedésben ez egy német fotel volt, ez pedig a Lillának a nagymamájáról egy örökség, a bútor. Déd nagypapája festőművész volt, ő ajándékozott meg bennünket már hagyatékként a képekkel. A zongora is egy saját zongora, és ő az, aki zongorázik 14 éve, de a zongora 2 évig úgy állt egy raktárba, hogy nem használtuk, és ő nem akart zongorázni, mert történt egy tanárnéni, aki 14 évig tanította, ő meghalt, és akkor utána a zongorázásnak így vége lett. Olyan érdekes volt, hogy kihoztuk ide a zongorát, hogy akkor majd itt valami funkciót kap, és másnap elkezdett újra zongorázni, tehát ez maga szintén a helynek szerintem egy olyan jó varázsa és egy olyan jó kisugárzása van, hogy így megoldja azokat a dolgokat is, amiket nehéz lenne anélkül. Mária Gyüd környékén termelnek úgy cukorborsót, hogy gyakorlatilag az országot az első zsenge cukorborsóval erről a környékről látják el. A környéken mindenki cukorborsó termesztéssel foglalkozott a szőlőtermesztésen felül. Most is még abszolút egy nagyon nagy piaci résszel bír a Mária Gyüd környékbéli cukorborsó, és amikor a nevet találgattuk, hogy mi legyen a hely neve, akkor ez a cukorborsó bennünket annyira megfogott, hogy maga a szójáték, és itt került hozzá ugye a cukorborsóhoz a CZ, ami abszolút a süteményekre és a régi békebeli időkre, amikor még CZ-vel írták a cukrot, úgyhogy itt azáltal lett a cukorborsó, és mivel boraink vannak, és hát hozzáadunk egy kis olyan jellegű dolgot, ami esetleg a végét is a szónak bezárja, akkor már egyértelmű, hogy miért kapta ezt a nevet. És a bútorok ez miatt lettek itt zöldre festve. És maga a logón, hogyha megnézitek, akkor ott ilyen kis cukorborsó indák láthatóak.